újra együtt a kis csapat. Jó a kedvünk, szól az ének, nem kiméljük a hangunkat. Táncot járunk, fürge lábunk, viszket rejt a parkettán, és úgy érezzük, hogy a szívünkben visszanékünk, mindig légy velünk, lógunk, napsú. Ki a nagy csapatot. Boldogság tölt el, hogy ennyien vagyunk itt ezen a szép napon, és ahogy ezt elnézem, hát ez már nem csapat, hanem ez egy hadsereg. Hát ha hadsereg, akkor meg harcolunk. Mai délután hadba szállunk a bú, a bánat, a szomorúság, a szürkeség ellen. És tesszük ezt mind tánccal, muzsikával, vidámsággal, hiszen farsang van, és a farsang ugye azt is jelenti, hogy elűzzük a telet, várjuk a tavaszt, hozzon minél több derűs, mosolygós napokat, mert a mosoly két ember között a legrövidebb út, ezt nem én mondtam, hanem Kodály Zoltán, de nekünk meg szükségünk van arra, hogy jól érezzük magunkat, vidámak legyünk, és elfelejtsük a gondunkat, bajunkat. Hogy ehhez a vidámsághoz, jókedvhez még hozzájáruljunk, egy kis műsorral készültünk, amit fogadjatok szeretettel. Először Matildka és Amálka, ez a két kis bájos hölgy csevegését hallgathatjuk. Utána belesünk egy mulatóhelyre, Digatostóba, vagy Romkocsmába, ahol jókat kacaghatunk az asszonyok dalain, meg a csipkelődéseiken. Végezetül Amálka és Matildka újból vissza fog jönni, de egy másik szereposztásba, mert Matildka meg Amálkából nagyon sok van, köztünk is megtalálható, hiszen mondjuk meg nőtársaim, egyenesen, nagyon szeretünk mi csevegni, fecserészni, megbeszélni, kibeszélni, akár a gondjainkat, bújainkat, vagy olyan megmosolyogtatni való dolgainkat. Tehát erről szól a mai délután, úgyhogy kezdődjék a munka. Olyan, mint egy nagy regény cselekménye. Amennyibe? Hát több szálon fut. Sok! Borzasztóak ezek a tömött buszok. És magácska mivel jön? Két teli kosárral és egy üres hassal. Ústja fog felidegesíteni? Pedig látom én magácskán, hogy fülig ér a szájacskája. Hát, mert szerdán csaptunk az urammal egy görbe estét. Na meséljen minden szavát. Először moziba mentünk. S mit néztek meg, egy jó szexfilmet? A jegyárakat. De utána kéz a kézben kivallottunk a Városligetbe, és felültünk Az óriás kerékre. az első trollira, és robogtunk haza a kupa szerda miatt. Na hát, nem tudom mi az. De kinek van itt rajt? Kinek van itt görbetes fél? Hát sajnos a Márkám, és kinek volt egy görbe az estéje? Hát, természetesen a hitvesi ágyban. Júj, de izgi! Oda bújtam a férjecském mellé, és a fülébe duruzsoltam. Géza, mondtam, válasz, a foci vagy én? Hát persze maga Gézukája a focit választotta. Én meg ezt a statkosárga kockás esernyőmet. De akkor most kinek volt görbe az estéje? Hát ez az
Kocsmárosné aranyvirág, ide a legjobb igborák. Vél legyen, mint a nagyapám, füzes, mint az ifjú babám. Jövök már hazam is. Köszönjük szépen! Megyek a kocsmába, rávágok az asztalra. Azt kérdi a kocsmárosné, sör kell-e vagy pálinka? Sör előttem, bor előttem, karjaimban a kicsike babám. Hátam mögött meg a Laci, a hangszerével szépen muzsikál. Sör előttem, bor előttem, karjaimban a kicsike babám. Hátam mögött meg a Laci, a hangszerével szépen muzsikál. Gyarmati kocsma ajtó nyitva van, valamennyi részes legény bent ott van. Én is elmegyek, de költöm a lovamat, még az este kiúlatom magamat. Én is elmegyek, de költöm a lovamat, még az este kiúlatom magamat. Vörös hagyma keserű, ez az asszony gyönyörű. Legényeknek nincs párja, mikor mennek vasárnap a kocsmába, boros üveg a kezébe összetengeti, barbaljával a babáját öleli. Boros üveg a kezébe összetengeti, barbaljával a babáját öleli. A Gyarmati menyecskét, ugrálnak mind a kecskék. Szeretőjük mindig más, az uruk csak ráadás. Jó bor, jó egészség, szép asszony feleség, szép asszonynak jónak, jó járásulónak, kár meg öregedni. Szép asszonynak jónak, jó járásulónak, kár meg öregedni. Gyere, fiam, elmegyünk apádhoz. Hely, ember, nem szégyelled magadat. Mi? Egész héten a kocsmába iszol. Nekem ott a sok munka. És még a fiammal is én foglalkoztak. Jaj, el is van, asszony! Hisz a gyerekkel én is foglalkozom. De gyere csak ide, fiam! Mondják csak meg, hogy mit is tanultunk. Utcára nyílik a kocsmajtó. Hallatszik belőle a szép muzsika szó. Sört ide, bort ide, szép pincén leáll az anyám. Hadd mulatom ki magam igazán. Na, meg még mást is tanultunk. Mondják csak, hogy hogy is van az? Lemegyek a pince fenekére. Ott ráülök a